Üdvözlök mindenkit a legújabb Insight videóban. A mai részben egy új hangyanevelési praktikát fogunk megismerni. Ez az aprócska királynő a Colobopsis truncata fajhoz tartozik, száraz gallyakban és ágakban fészkel. Hiába termékenyült már meg, nem hajlandó petét rakni mindaddig, amíg nem érzi magát biztonságban. A kémcső túl nagy neki, stresszeli őt a nyílt tér, ezért korábban egy kis fadarabot raktunk be az ilyen és ehhez hasonló fajoknak, ami alá el tudtak bújni, és alaposan lesötétítettük a kémcsövet. Így már valamivel nagyobb biztonságban érezték magukat, sokszor működött is a dolog, és petézésbe kezdtek, de most mutatok egy ennél még sokkal jobb megoldást. Előbb azonban a kötelező feladatok: kedvelés, feliratkozás, csengőikon beállítás. Kap egy kis csepp mézet, hogy megerősödjön, és közben meg tudjuk figyelni a jellegzetes, szögletes fejét. Kapushangyának is nevezik, mert a gallyakban lévő szűk járatait a saját, dugószerű fejével zárja el a betolakodók elől. Korábban volt is már egy rövid videónk erről a fajról itt a csatornán. A maradványok eltávolítása után készítek neki egy új kémcsövet. A nedves tűzőhabot sok hangyatartásánál sikeresen alkalmaztuk már, mert ellenáll a szennyeződéseknek, és jó nedvszívó képessége miatt képes megfelelően párásítani a hangyák otthonát. A kémcsövet óvatosan, körbeforgatva átnyomom a szivacson, így keletkezik egy több centi széles sáv, amit utána be tudok nyomni a kémcsőbe, hogy érintkezzen a nedves vattával. A tűzőhab egyből el is kezdi megszívni magát nedvességgel. Egy pici dróttal járatot készítek a szivacsba. Jöhet is a királynő. Jó, egy kicsit rá kell ijeszteni, hogy átmenjen. A felle emelgetett potruháról is látszik, hogy ideges. Egyelőre csak fel alá szaladgál. Nem sokára rátalál a járatra, és egyből meg is tetszik neki a védett üreg. Persze még van vele némi teendő, hogy otthonossá varázsolja, de úgy tűnik, szépen elhelyezkedett benne. Lesötétítem a kémcsövet, és nyugodt, rezgésmentes helyre teszem pár hétre. Ezt a tűzőhabos keltetési módszert sok más hangyafajnál is használhatjuk. Ez például egy Camponotus fallax királynő, aki szintén fában élő faj, így ő is örömmel készített járatot a szivacsba. Ez itt Temnothorax, ez pedig Solenopsis fugax. Általánosságban elmondható, hogy ez egy remek módszer a fában élő hangyákhoz, vagy olyan fajokhoz, amelyek vagy túl kicsik, vagy túl félénkek. A teljesség igénye nélkül alkalmazhatjuk Camponotus, Colobopsis, Dolichoderus, Plagiolepis, Leptothorax vagy Temnothorax fajokhoz is, a Solenopsisoknál pedig még a halálozás is jelentősen csökkenthető, ha a kezdeti időszakban így tartjuk őket. Pár héttel később ki is keltek az első dolgozók, remekül bevált a módszer ennél a félénk fajnál. Újabb hetekkel később még több dolgozó kelt ki, és a királynő hősiesen őrt áll a járat távolabbi részén. Újabb hetekkel később még több dolgozónk lett, és a munka folyamatosan szorgalmasan zajlik. A maradványok eltávolítása és az etetés is teljesen stresszmentes.
Néhány hónappal a királynő beköltözése után a kémcső még mindig makulátlanul tiszta. Mivel a hangyák főleg a tűzőhabbal érintkeztek, ezért nem volt szükség költöztetésre, mert nem penészedett be a vatta. A víz viszont elpárolgott, ezért a kémcső lassan kiszáradhat, tehát mégis szükséges a költöztetés. Ez a hátránya ennek a módszernek, hiszen a szivacsal együtt ez sokkal nehezebb feladat. A hangyamentes oldalon próbálkozok, óvatosan, egy kamposdróttal. Nagyon óvatosnak kell lenni, hogy minél kevesebb sérült legyen. Főleg a királynőre kell nagyon vigyázni. Persze mindenki fut, amerre lát, de ez nem zavarhat meg a koncentrálásban, majd utólag összeszedjük őket egy ecsettel. Ezek a műveletek már igényelnek némi hangyászgyakorlottságot, ezért az ilyen pici hangyafajok kevésbé kezdőbarátok. A védett fészek, a türelem és a gondos etetés pár hónappal később meg is hozta az eredményét. A fészekre rá sem lehet már ismerni, annyi járatot építettek. És persze nagyon sok dolgozónk lett, köztük ilyen nagyobb termetű, major dolgozók is, akiknek a királynőhöz hasonló szögletes feje van. A kifejlett kolóniában már ők veszik át a kapuőr szerepét a királynőtől. A létszám már nagyjából 40-60 főre növekedett, itt az ideje, hogy formikáriumba költözzenek. A Formikit Mini L típusú farmját választottam nekik. Továbbra is szeretnék nekik védett fészket biztosítani, ezért szétszedem a farmot. A kamrákat is megtölthetném nedves tűzőhabbal, akkor is otthonos lenne nekik, de én inkább kiszedek néhány réteget, hogy kisebb kamráik legyenek. A szivacsot és a mellette lévő védőrácsot is méretre kell szabni. Egyetlen réteg magassága pontosan 3 mm, ez elég is lesz ennek a fajnak. Jól mászó, szökős fajhoz nagyon hasznos még a babaolaj, amivel be tudjuk kenni a szökésgátló peremet, megelőzve a későbbi problémákat. Megkezdődik a lassú és óvatos költöztetés. A szivacsot darabonként veszem ki, miközben az ecsettel óvatosan lesöpröm róla az értékes fihasítást és a dolgozókat. A párásító szivacsokat benedvesítem. Mivel le kellett vágni belőlük, ezek is kisebbek lettek, így sokkal jobban kell ügyelni rájuk. Létfontosságú a gyakori nedvesítés, hogy mindig legyen elegendő pára a hangyáknak. A nedvesítő nyílás leragasztása csökkenti a párolgást. Bár első körben a hangyák főleg a sarkokban gyűltek össze, de azért többen bementek már a szűk járatokba is. 2 nap múlva viszont már egészen máshogy fest a dolog. Mindenki összegyűlt a bal első kamrában, néhány felderítő pedig a vízforrást vizsgálgatja. Az őrök védelmi rendszere is működik, és időről időre dolgozókat küldenek ki a kifutóba,
hát ha találnak valami hasznosat. Két nappal a beköltözés után már megnyugodtak a kedélyek, tehát ideje ismét rendszeresen etetni őket. Egy kicsi méz és darabolt csótány a mai menü. Az ilyen félénk fajok nem vadásznak, ezért nekik mindig elpusztult rovarokat adunk. A méznek nagyon örültek, de a csótányt egyelőre nem fogyasztják. Lehet azért, mert még mozog, sajnos nem nyomtam össze eléggé. Az utolsó trükkünk a vörös fólia. Mi átlátunk rajta, de a hangyák nem. Ők ezt sötétnek érzékelik, így stresszmentesen tudjuk majd megfigyelni a fészek belsejében zajló folyamatokat. Köszönöm, hogy ismét velünk tartottatok egy kis betekintésre ezeknek a parányi lényeknek az életébe. Ha tetszett a videó, ne felejtsetek el kedvelni, továbbá iratkozzatok fel a csatornára, és nyomjátok be a csengőikont, mert sok érdekességet igyekszem még megmutatni ezekről a szorgalmas hatlábúakról.